Nehéz napod van? Aggódsz valami miatt? Gyere és olvasd velem együtt a 23. Zsoltárt, mert a Bibliának van egy olyan hatása, hogy segít a szívünknek a helyére kerülni. Így szól ez a Zsoltár. Az Úr az én pásztorom, nem szűkölködöm. Füves legelőkön terelget, csendes vizekhez vezet engem. A lelkemet felüdíti, igaz ösvényen vezet az ő nevéért. Ha a halál árnyéka völgyében járok is, nem félek semmi bajtól, mert te velem vagy, vesződ és botod megvigasztal engem. Asztalt terítesz nekem ellenségeim szeme láttára, megkened fejemet olajjal, csordultig van poharam. Bizony, jóságod és szereteted kísér életem minden napján, és az úrházában lakom egész életemben.